Fut most a csatornán egy nyereményjáték, amely keretein belül kisorsolunk 3x5 ezer forintot, 5 darab firmiteszos napszemüvegszettet, illetve 15 darab Sherlock Robertes dedikáló kártyát, amiket bam bam bam, így írtam alá nektek. Ahhoz, hogy megnyerd ezeknek valamelyikét, nincsen más dolgot, csupán a leírás első linkjén keresztül beregisztrálnod, amely fragsheet.com/elekrobi, ezt úgy tudod megtenni, hogy rákattintasz a linkre, utána pedig a jobb felső sarokban lesz egy zöld gomb, amelyre az van írva, hogy sign up, utána bejön egy űrlap, ahol meg kell adnod egy felhasználó nevet, az e-mail címedet, majd kitalálnod egy jelszót a profilodhoz, utána elfogadod a felhasználási feltételeket, majd pedig a kék submit gombra kattintasz, ezután pedig a leírás második linkjére rámész, ott pedig megadod a teljes nevedet, illetve azt az e-mail címedet, amellyel beregisztráltál a Fragsheetre, és már meg is vagy, és részt veszel a nyereményjátékon. Na de akkor, térjünk is vissza a videónkhoz. Sziasztok, én Elek Robi vagyok, és itt is vagyunk a Gameplay csatornámon. Köszöntök mindenkit nagy-nagy szeretettel. A most következő videónkban pedig folytatni fogjuk a Scary Teacher 3D játékunknak a végijátszását. Hogyha esetleg valamelyik előző rész kimaradt volna, akkor mindenféleképpen pótolt be. Hogyha örültök neki, akkor meg mindenféleképpen csapassatok egy hatalmas nagy lájkot. Be is teszem akkor a fülest, ugyanis itt is vagyunk már bizony a játékban, készültem és kihúztam a gépemből az internetkábelt, szóval nagy eséllyel nem lesznek mostán itt idegesítő reklámok. A most következő prankünkben tönkre kell tennünk Misty-nek a haját, ugyanis ő nagyon, de nagyon megszállottja a hajának, mi pedig ott fogjuk bántani őt, ahol a leges legjobban fáj neki. Hát ilyen gonoszak vagyunk, folyamatosan ő úgyis szivatni szokott minket. Hát itt is van a bosszúnak az ideje. Anikó néniért is teszem ezt, nem csak Mistyért. Aha, már ő bizony ott van a fürdőszobában, és elkezdte engedni a fürdővizét. Nézzük a jó oldalát legalább. Nincsen most lelakatolva a bejárati ajtó, bement a szobájába. Aha. Ő bizony nagyon is ott van most, nem lenne túl szerencsés lebuknunk. Léci, gyere lefele! Kedves Misty, hol vagy? Tudok csengetni? Na várjatok már! Hogyha megnyomom a csengőt, akkor azzal elterelem a figyelmét, és lejön az emeletről. Hát hogy kitaktikázzuk ezt? Pörög is itt a 200-as IQ. Most már csak azt kéne kitalálni, hogy mégis mit tudok belerakni Misty-nek a samponjába. Hát ha valamelyik szobában, nagyon, de nagyon feltűnő helyen meglátunk valamit. Nem lehet, hogy a ragasztót kéne? Na az mennyire gonosz lenne? Aha, a ragasztót kell, és bizony, már itt is van nálunk, de Misty pedig szélsebesen jön felfele, jaj, de parán nézünk ki. Mi ez? Én minden cuccot ellopok innen, remélem, hogy jól csináltam. Szóval jaj, de parán nézünk ki. A tükörben nem is volt időm egyszerűen nézegetni magunkat, meg összpontosítani a prankünkre, ugyanis brutálisan közel volt. Na de nézzük meg, hogy vajon jól csináltam-e, de szerintem jól csináltam. Így ezt nem akartam látni. Már nem azért. Muszáj ezt végignéznünk, nem lehetne inkább becsukni a szemünket, vagy valami? Hát bizony, a hajad össze fog ragadni. De minthogyha egy festéket is elraktam volna a kis inventoringba. Na mi van veled? Csak nem ragad a hajad! Kellett nekem egyest adnod! Mennyire parán néz már ki amúgy, Misty? Ott is van, pörög is a táncunk! Sikeresen teljesítettük a pályát, és még ráadásul reklámok sem jönnek be. Hát jól kitaláltuk ezt az egészet. A most következő prankünkben
pedig tönkre kell tennünk Misty-nek a kis napozását, méghozzá úgy, hogy a napágyának az egyik lábát le kell vágnunk. Hát bízzátok csak az Elekre, nem véletlenül Elek a nevem, mivel én vagyok Prank Elek. Csak nehogy megint levetkőzzél, kérlek szépen. Az előbb is már elég traumát éltünk át, és egy, és kettő, azaz nyomod. Micsoda kis guggolások pörögnek ott. De gondolom, hogy hozzá egy fűrészt kéne szereznünk, és hát hol máshol is lehetne fűrész, hogyha nem a kis fészerben. Kérlek szépen mondd azt, hogy nem erre fele jössz. Hoppá, hoppá, ott is van a fűrészünk! Erről van szó. Ez eddig bizony nem volt itt. Most megkerüljük a házat. Ugyanis ő pont bement a konyhába. Nagyon, de nagyon jók leszünk. Itt is van a kis napozóágy. Most nem kijön, ugye? Most felmegy az emeletre. Tudja, hogy átöltözik, mi? Na de hogyan? Vágjam le a lábát. Ja, hogy itt kell. Na várjatok csak. Bízzátok rám. De nem tudom egyszerűen. Ja, dehogy nem. Csak nem akarta beadni az előbb. Hogy lehetsz ennyire egoista? Már megint saját magával van elfoglalva, hogy jaj, de szép a haja. Csodálatos ez a nap. Aha, azt hiszed, hogy csodálatos. De hát jön a te kis kedvenc tanítványod. És nagyon is tönkre teszi. Hát persze, hogy tönkre teszi. Most amúgy az előző részhez képest brutálisan jól megy. Hát ott konkrétan a pókos prankkel szívtunk egész videóban, most pedig így pörgünk. Ne csináljátok, rosszat fűrészeltem el. Rosszat fűrészeltem el, mi? Hát persze, hogy rosszat fűrészeltem el! A kéket kell elfűrészelni, pedig már pont fényezni akartam magunkat, hogy pörgünk meg minden, és milyen hamar véghez viszünk kettő prankket, de sajnálatos módon nem. De azért akkor is sokkal, de sokkal jobban haladunk, mint a pókos pranknél. Én nem akarom ezeket látni. Miért kell azt nézni, hogy a tanárunk éppen edz? Jó, hogy nem. Mesztelenül teszi ezt. Na de remélhetőleg a fűrész már megint itt lesz a fészerben, és akkor most megpróbálok gondosan ügyelni arra, hogy bizony a jó napágyat fűrészeljem el, ami a kék volt. Remélhetőleg csak egy kék napágyunk lesz. Azért durva lenne, hogyha ismételten rosszat fűrészelnék el? Túlságosan gyorsak vagyunk. De most már szerencsére be is ment az udvarról. Szóval akcióba is lendülhetek. Na várjatok, ez volt az, ugye? Hát ez mellett van az asztal. Szóval szerintem ez a mi kiválasztott napágyunk. Már nem azért, de ez nem feltűnő. Hogy azért eléggé máshogy áll, mint a többi. De hát Misty egyszerűen nem figyel ilyenekre. Igaz, hogy mi minden egyes áldott nap prankeljük, de ő nem is gyanakodik, hogy valami furcsa történt az ő kis napágyával. Na de fussunk is a házból, meg a kis birtokáról. Mi itt sem voltunk, hát persze, hogy nem voltunk itt. Nem történt itt semmi. Hát végül is csak egy kis fájdalmat okozunk neki, azaz! Hát bizony, csúnyán beütötte a fejét. De nekünk is nagyon, de nagyon fájt a fejünk. Az a rengeteg tanulás után, meg a rengeteg házi feladat után, amiket bizony adott nekünk. Nézzük meg, hogy a következő prankünk az milyen lesz. Kandalló prank. Hát én már rettentően kíváncsi vagyok rá, de ezt majd a következő videóban megnézzük. Ennyi is lett volna ez az egész, remélem, hogy bejött nektek. Hogyha igen, akkor mindenféleképpen csapassatok egy hatalmas nagy lájkot. Ott van minden lent a leírásban, hogyha pedig még nem regisztráltatok volna be a Fragsheet-re, kérlek tegyétek meg a linkemen keresztül. Én Elek Robi vagyok, majd hamarosan találkozunk egy újabb gameplayben. Addig is, szevasztok! Oh!